Szia! Ebben a videóban egy vezetett légzés meditációra hívlak. Nyugodtan csukd be a szemedet, nem lesz semmi olyan, amit nézni kell közben, és keresd magadnak egy olyan helyet, ahol zavartalanul és kényelmesen tudsz lenni egy darabig. Én javaslom az ülő pozíciót, de a fekvő pozíció is jó lehet, akkor, hogyha nem alszol el közben. Az ülő pozíciónál arra figyelj, hogy a lábad mindenképpen vagy érjen le a földre, vagy támaszd alá egy pokróccal, vagy egy kis sámlival, illetve, hogy úgy üljél a széken, hogy a derekad legyen egyenes. Valószínűleg nem jó, hogyha teljesen hátradőlsz, hanem érezd azt, hogy te tartod a hátadat. Legyen ez egy tudatos ülés, ami ugyan kényelmes, de nem ilyen összeesett pozíció. Hogyha pedig fekszel, akkor helyezkedj el úgy, hogy a lábaid ilyen V-alakban legyenek, nyugodtan lazítsd el magad, és a tenyereid legyenek fölfelé, a kezed pedig a tested mellett. És hogyha így kényelmesen elhelyezkedtél, akkor hunyd be a szemed, és csak érkezd meg a testedbe. Érzékeld, ahogyan a tested hozzáér a székhez, vagy a matracodhoz. Érzékeld, hogy mely pontokon van kontakt a tested és az ülő vagy fekvő felület között. Érzékeld az ajokat magad körül, hogyha vannak. Lehet, hogy még járkálnak mindenféle gondolatok a fejedben, ezzel nincsen semmi probléma. Nyugodtan jöhetnek, mehetnek, te most a figyelmeddel a légzésed felé fogsz fordulni, és megengedheted magadnak, hogy teljesen itt legyél ebben a pillanatban, csak te és a légzésed. Figyeld meg a légzésed úgy, ahogyan most veled van, nem kell, hogy megváltoztasd, nem kell, hogy mélyebben lélegezz, mint eddig, vagy lassabban, nyugodtan abban a tempóban, és abban a mélységben lélegezz, ahogyan ez most épp neked spontán jön. Irányítsd figyelmedet az orrlyukaidhoz, és érezd, ahogyan az orrlyukaidon keresztül beáramlik a levegő, és aztán ki is áramlik. Figyeld meg, hogy az orrcimpáid egészen apró mozgásokat végeznek. Figyeld meg a levegő hőmérsékletét a beáramláskor és a kiáramláskor. Lehet, hogy észreveszed, hogy beáramláskor kicsit hűvösebb a levegő, kiáramláskor pedig egy picit melegebb.
Irányítsd figyelmedet az orrod belsejére, és próbáld meg érzékelni, hogyan a levegő az orrlyukaitól felfelé indul az orrodban. Próbáld meg érzékelni a levegő áramlását az orrod középső részén, majd egészen az orrod tövénél fölül. Levegő egy darabig fölfelé áramlik az orrodban, majd valahol a szemed között visszafelé, lefelé kezd el áramlani. Irányítsd a figyelmedet ide, lehet, hogy nem érzel semmi konkrétat, nem ez a lényeg, hanem az, hogy a figyelmed ezekre a pontokra irányítsd. És aztán kövesd a levegő útját lefelé, a torkod irányába, a szájüregnél valószínűleg jobban fogod tudni érezni a levegőt. Ez egy ismerősebb helyzet. Nagyobb a tér is, és aztán megy lefelé a levegő a mellkasod felé, tedd a kezed a mellkasodra, és figyeld meg, ahogyan belégzéskor emelkedik a mellkas, kilégzéskor pedig egy kicsit lejjebb süllyed. Legyen az érzékelésnél, és még mindig nyugodtan maradhatsz annál a tempónál, és annál a mélységnél, ami spontán jön, nem kell mélyebben vagy lassabban lélegezned. Most tedd a kezedet a hasadra, és belélegzéskor küld a levegőt a hasadba. Figyeld meg, ahogy belélegzéskor kitágul, megemelkedik a hasad, kilélegzéskor pedig lesüllyed. Lehet, hogy ez csak egy pici mozgás, lehet, hogy nagyobb, lehet, hogy kifejezetten jól esik, hogy most a hasadba lélegez. Nem kell változtatnod a légzéseden, csak egyszerűen maradj figyelmeddel a légzésednél, a hasi légzésednél.
Helyezd el a kezedet az oldaladon, a bordáid oldalsó részén. Figyelj arra, hogy kényelmes legyen, a vállaidat ne erőltesd meg, és figyeld meg, ahogyan a bordáid is mozognak, és oldalirányba is tágul a tested, amikor belélegzel, és egy kicsit összebb szűkül, amikor kilélegzel. Lehet, hogy ez egy finom mozgás, maradj meg a normál légzésednél, nem kell mélyebben vagy lassabban lélegezned, nem kell megváltoztatnod a légzésed. Csak figyeld meg azt, ami van. Hogyha ülve végzed ezt a gyakorlatot, akkor most tedd a kezedet a hátad alsó részére, ugye a veséid környékére, vagy a veséidre, és figyeld meg ott is, ahogyan a levegő beáramlása és kiáramlása megváltoztatja, ahol éppen van a tested. Beáramláskor érezheted itt is, hogy kicsit kitágul, kicsit megmozdulnak a kezeid hátrafelé, amikor pedig kilélegzel, akkor újra összeszűkül, és lejjebb, illetve előrefelé mozdulnak a kezeid. Hogyha a hátadon fekszel, akkor ezt nehezebb lesz érzékelni, akkor maradj egyszerűen a légzésed érzékelésénél, ott, ahol eddig voltál. Helyezd a kezed megint a tested mellé, a tenyereddel fölfelé, és most fejezd be a légzés figyelést, lélegezz egyszerűen szokásos módon, anélkül, hogy bárhova különlegesen figyelnél. Lehet, hogy ebben a gyakorlatban olyan dolgokat is megtudtál a légzésedről, amelyekre eddig nem figyeltél, és a légzésed bármikor ezután is lehet horgony számodra, hogy megérkezzél saját magadhoz, hogy megérkezzél az itt és mostba, hogy kiszállj a gondolatok körhintájából egy néhány percre, úgyhogy élj ezzel a gyakorlattal. És most kezd el mozgatni a kezed, a lábad, nyisd ki megint a szemed. Köszönöm szépen, hogy velem gyakoroltál. Szia!